hogy leharapja. Annyi, hogy ebben nincs semmi funny. Az jó, az lenne funny, hogyha megijesztené a kicsikét. Szegényke. Megharapja az ujját. Ő ette volna. Vigyázz, mert még van a kezébe kenyér. Hogy nézi. De jó. Igazán. Gyere, ne gyere. Látod egy kicsit? Látod egy kicsit? Te vissza hátára? Te vissza hátára? Gyere, üljél fel a hátára. Üljél fel a hátára. Látod ez egy kicsit? Látod ez egy kicsit? Megetetted. Hát megetetted. Szia, bá. Bá, szia. Szia, bá. Bá, szia. Szia, bá. Egyen meg a húszodat. Láttad, odaad neked a kenyeret, és te akartad megenni. Kis falány fejedet. Kapasz, hogy egész üveg mind az őzike. Ez a kis falány fejedet. Azt. Nagyon elcsendesedtél az őzike.